szeretettel köszöntök mindenkit a mai sajtótájékoztatót. Először kívül a pályát szeretném beszélni arra, hogy kérdik el a mennyeket is. Köszöntök mindenkit. Először is meglátva azért csapatot, mert szép küzdenem volt a mai napon, és becsülettel kezdődtek egy pár az első fogja nekünk ugye jobban sikerült, nem adták föl, és igazából talán nekünk volt ma nagyon érkezésen több szerencsénk a végjátékot, és azért sikerült megnyerni. Az első félidő az úgy sikerült, ahogy terveztük. Igazából a vége ott kevésbé, pár olyan hibát elkövettünk, amivel nagyobb különbség helyett kicsit szorosabb lett az első félidő vége, és hát ugyanez folytatódott a másodikba. Azért volt az, hogy az előnyünket leadtuk, és a mezőkörön nem tudta venni a vezetést, hát a végjátékban pedig igyekeztünk módosítani minden erőket, energiánkat ahhoz, hogy meg tudjuk oldani, és nagyon örülök neki, hogy végig tartással küzdöttek, még akkor is, hogyha nehéz periódusok voltak az összecsapáson, minden mérkőzésünk hasonló tud lenni, és ami nagyon fontos, hogy értékes két pontot szereztünk, az, hogy a szigényünkhoz tovább tudjuk dolgozni. Köszönöm szépen. Szabó Martin szeretném kérni a rád. Először én szeretném gratulálni a legjobb a csapatának, amit jól küzdöttek. Igazából én is azt mondanám, hogy előtt a Bálint, hogy az első fél időben nagyjából minden összejött nekünk. A második fél idő elején kicsit bealudtunk, de a második fél idő második felében már rendben voltak a dolgok. A végeztetésben mint támadásban is kívülünk a végén a dolgok. Köszönöm szépen. Köszönöm. Budai Dániel szeretnének kérdezni. Gratulálok az összes csapatnak. Az első fél időben megilletődöttem, rosszul kezdtük a mérkőzést, és szünetre azért valamennyire szünet előtt egy kicsit rendeztük a sorokat, ott azért visszajöttünk a mérkőzésbe, második fél időben még nagyon küzdöttünk. Volt olyan periódus, amikor tényleg átfordítottuk volna teljesen a mérkőzést, voltak tudjuk a mutahibák. Mintem egy közvetlen valahogy kicsit igazságosabb lett volna, de hát ilyen a sport, ilyen az élet, dolgozunk tovább. Ilyen a következő mérkőzésen gratulálok még egyszer. Köszönöm szépen, és mindenki valóban. És gratulálni szeretnék a Komol csapatának, ahol harcoltak. Azt gondolom, hogy is minden megtettünk, attól függetlenül, hogy olyan buta technikai hibákat követtünk el, és praktikai fegyelmezetlenségeket, amikre egyébként készültünk. Nem szabad ilyet megengedni, és két gólos előzetni senkinek sem, főleg nem egy alapból. Sajnálom, nem sikerült itthon tartani a két pontot. Reméljük, hogy becsésre biztosan tudunk hazatérni, és dolgozunk tovább. Köszönöm szépen. Van esetleg kérdésem valakinek? Balázs? Csak köszönjük szépen.